Sziasztok! Megnézzük, hogy mi újság a szeretett személlyel, mit lehet róla tudni, mi van vele, mi történik körülötte, gondolataival, veletek kapcsolatos gondolataival is, úgy általában véve a gondolataival, úgyhogy hozzá is kezdünk, és megnézzük azt, hogy mit tudhatunk meg erről a szeretett személyről. Hogy van ő most? Mit csinál? Úgy tűnik, hogy szerelmi bánata van. Nagyon oda van az érzései, amiatt, hogy az érzései nem találnak utat maguknak, vagy azért, mert ő nem engedi, vagy azért, mert akit szeretne, azt nem igazán befogadó ezekre az érzésekre. És ez az indulatait mondjuk így felkorbácsolja, és amikor így ezen elgondolkodik, akkor nagyon is dühös. Itt most a düh energiáját érzem pontosan emiatt. És megnézzük akkor itt most, hogy itt a fájdalomra kérek, vagy a szomorúságra kérek, hogy mi miatt van benne ez a düh. Vajon mi az, amit a szerelmet nem tudja megélni, ő miatta, ki miatta, erre. A tradíciók, a hagyományok, amelyeket ő a családjában megtapasztalt, illetve amiben ő felnőtt, inkább így mondom, az bizony nagyon nagy hatással vannak az ő jelenlegi gondolkodására, és az arra, hogy ő érzelem alapján, vagy érzelem tekintetében mit gondol annak, és mi a fontos. És annak is nagy szerepe van, hogy például ő úgy nőhetett fel, hogy az érzelmek annyira nem fontosak, sokkal fontosabb az, hogy anyagi jólétben éljünk, és sokkal fontosabb az, hogy becsüljük meg a munkát, meg becsüljük meg azt, ami már megvan, és nagyon sokszor az is van, hogy az érzelmek kimutatását azt kifejezetten nem díjazzák. Tehát, hogy úgy nőnek fel a gyerekek, hogy az érzelmeket nem mutatjuk ki. Megnézzük még itt, mi ez a kevés pénz. Ő is jönni akart. No, hát a kevés pénz azt mutatja itt, hogy ő, mint ahogy mondtam az előbb, nagyon sokat gyötrődik rajta, rengeteg időt és energiát szán arra, hogy ezeket végig gondolja, hogy az ő múltjában, azok a remények, ami az ő múltjában voltak, azok, hát ugye ami ez alapján az ő gyerekkorából érkezik, azt hogyan lehet megújítani, hogyan lehet úgy megváltoztatni, hogy végül is ez a mostani üresség, az űr, amit ő belül megél, így az érzések kimutatásának hiányában, az valahogy pozitívvá forduljon. De tehát úgy nem nagyon, egyelőre a sok negatív lap miatt ezt nem látom, hogy ez sikerrel járna. A lényeg az, hogy erre sok időt szán, sok energiát tesz bele. Megnézem még itt a bosszúságot, miért van benne, mi az, ami őt igazából kiakasztja, kiborítja. Nos, azt gondolom, hogy ez a személy akár olyan is lehet, aki a 40-50-es évei környékén jár, vagy legalább ott jár, akkor inkább így mondom, mert ott vannak ilyen időszakok, amikor erős belső késztetést érez az ember fia, lánya, hogy változzon
az ő hozzáállása, az élethez való hozzáállása, hogyha el lett nyomva korábban, például a gyermekkori minták és a családi minták miatt ezek az érzések, akkor most előbb-utóbb újra, vagyis hát nem újra, hanem hogy bele kell végre állni és megengedni magunknak, hogy érezzünk, vagy egyáltalán, hogy ezen gondolkodjunk, és olyan, mintha neki egy ilyen időszaka lenne. És az is látszik, hogy ő azért dühöng leginkább, mert nagyon fél attól, hogy vannak olyanok, akik félnek attól, hogy mi van az érzés, milyen az az érezni állapot, és vannak olyanok, akik nem attól félnek, hogy ők nem tudnak érezni, hanem attól félnek, hogyha ők elkezdenek érezni, akkor az elszabadul, és nem tudják kontrollálni. Tehát ott a kontrollálás az, a kontrollvesztés az, ami félelemmel tölti el őket, és itt olyan, mintha ő között törlődne, hogy fél megengedni magának az érzéseket, mert akkor esetleg kontrollvesztést tapasztal, hogy nem tudja majd a tetteit kontrollálni, vagy túlságosan, mondjuk így, túlságosan szerelmes lenne, és akkor fél, hogy akkor mindenféle ostobaságokat csinálna, és akkor kinevetnék, és akkor ugye ilyenkor, ha ezt így soroljuk tovább, akkor mi van akkor, ha kinevetik? Hát akkor ott emögött az van, hogy ő benne elég nagy a megfelelési kényszer. Megfelelési kényszer az, amit ugye gyerekkorából hoz, tehát így rengeteg mindent utána ilyen kérdésekkel ki lehet bogozni, hogy miért vannak benne ezek a dolgok, és mint mondtam, 40 éves kor környékén érkezik el először az a szükségszerűség mindenkiben, csak van akiben erősebben, van akiben gyöngébben, mert hogy neki nem ez a fő feladata, fő életfeladata, de van akinek bizony ezeket sok-sok bolygóállások mutatják például a születési képletben, hogy kinek van ilyen feladata, és akkor ez az, amit ő most megél. De aztán, hogyha nem csinál semmit se az ember ott 41 nehány éves korában, akkor ez újra megismétlődik, és újra olyan helyzetbe találja magát, például, hogy akkor itt neki valamit változtatnia kell. Mondok erre egy példát, hogy például amikor ilyen 40-42 éves kor környékén bejön az életébe valakinek egy harmadik személy, és az harmadik személy azért jön be, hogy ezt a mély érzelmeket felkorbácsolja benne, és amikor ezek az érzelmek nem elégségesek ahhoz, hogy ő változtasson, jelentősen változtasson az életén, és ő benne ragad abba a komfortzónájába, vagy a régi megszokott életébe, és így szenved továbbra is, mert innentől kezdve már szenvedés lesz, akkor 49 éves kora környékén ilyen még határozottabb oldalba bökést tapasztal, aztán ha még akkor sem csinál semmit, bár akkor is jön még egy kapcsolódás, akkor sem csinál semmit, akkor még inkább erősödik ez a nyomás, és 73-4 éves korára elér oda, hogy szinte megőrül ettől a nyomástól, ami kívül-belül nyomja, és jönnek az újabb és újabb lehetőségek, és ez egy ilyen szituáció, tehát hogy ő akár, és ha nem csinálja meg 53-4 éves korban, akkor ez mehet továbbám 60-63 év, tehát vannak később is ilyen jellegzetes pontok, amikor újra egy lehetőség, egy harmadik személyes lehetőség jön, újra egy szerelem lehetősége jön, pont azért, hogy merjen már beleállni, és itt azért lényeges ez, hogy tudjuk, hogy amikor ítélkezünk, hogy ő milyen az a másik személy, akkor tudni kell, hogy azért ilyen, mert neki ez a dolga. És ha mi társak vagyunk, és nem tudjuk ezt, akkor például nem tudunk neki segíteni.
de hogyha mi vagyunk a harmadik személy, és mégsem jön, akkor sem tudjuk értelmezni a dolgot. Tehát ezért fontos, hogy úgy az egész világot lássuk egyben, és az, hogy mi miért történik, az bizony ott le van írva a csillagokba, és itt meg a másik vetülete látszik, mint ahogy szoktam mondani. Megnézzük akkor, hogy veled kapcsolatosak ezek az érzelmes gondolatok. Úgyhogy a kérdés az, hogy ez a szeretett személy mit érez a néző iránt? Mit érez ez a szeretett személy a néző iránt? Milyen érzései vannak? Milyen érzései vannak neki a néző iránt? Hát azon bizonytalankodik, hogy ez vajon csak puszta szenvedély közöttetek, vagy amit érez irántad, vagy tényleg féltékenység is lehet a háttérben, de az is lehet, hogy itt a félelmek, azok nem a féltékenységre irányulnak, hanem arra, hogy kettőtöknek a szokásrendszere az annyira más a világotok, amit ő egyelőre nem tud elképzelni, hogy hogyan lehetne összehozni, és ez az, ami veled kapcsolatosan leginkább foglalkoztatja. Megnézzük itt a bírót, hogy miért ilyen bizonytalan, vagy mi ez itt. Ha ott tartotok, vagy legalábbis ha ő ott tart, hogy veled kapcsolatosan komoly szándékai vannak, akkor itt ő neki az okozza a bizonytalanságot, hogy meg szeretné előzni azt, hogy ő mindenféle veszteséget szenvedjen, és igazából ez azt jelenti, hogy nincsen neki hite. Nincsen neki hite önmagában, nincsen hite az univerzumban, a társában, abban, hogy ez a kapcsolat kettőtök között jól alakulhat, mert ha lenne hite, akkor igazán, akkor nem agyalná túl, hanem azt mondja, hogy megyek. És akkor itt viszont neked van nagy szereped, hogy fontos tudni, hogy te adjál neki hitet. És te legyél női energiában, és te legyél az, aki olyan, vagy férfi, van mindegy, szóval te legyél abban az energiában, ami őt vonzza, hogy olyan legyen ez a vonzás, hogy ő neki úgymond, ahogy az előbb is mondtam, hogy fél megengedni magának az érzéseket, hogy nehogy elveszítse a fejét, és itt ilyenkor ebből az állapotból ő csak azt tudja kihozni, hogyha az a személy, akivel kapcsolatosan ő neki ez a gondolata van, az képes őt kirángatni abból, és ez energetikailag van, és ez nem cselekvésileg. Ehhez viszont az kell, hogy te belül éld a női energiádat, vagy ha férfi vagy, akkor a férfi energiádat maximálisan. Ez a mai trendi én egy szingli, minden helyen megmaradok nő vagyok, vagy a férfi, aki az olyan nagyon empatikus, meg olyan nagyon simulós, ez nem igazán a női energia, meg a férfi energia megnyilvánulása, ez csak a látszat. És nagyon fontos lenne, hogyha már végre a valódi női és férfi energiáról beszélnénk, és nem csak a látszatról, tehát úgy, mint ahogy a külsőségek, azok nem pótolják a belsőséget, és amit sokszor szoktam mondani, például férfiaknál ők abszolút az energiát érzik, és a nők is érzik valamilyen szinten, de a férfiak mindenképpen az alapján döntenek, az egészen biztos. Én egészen biztos vagyok benne, amit láttam ez alapján. Megnézem még itt ezt a félelmet, hogy mi ez itt.
fél az új kezdettől. Ugye az előbb is azt mondtam, hogy itt ott van a fejében az a gondolat, hogy veled milyen kapcsolódás lehetne. Lehet, hogy már beszéltetek is erről, de mégis ott van benne az a félsz, hogy mi történik, ha nem úgy alakulnak a dolgok, ha nem így történnek a dolgok. Tulajdonképpen, ha azt nézzük, hogyha ez nem egy néhány hónapos kapcsolatról van itt szó, hanem egy hosszabb ideje meglévő kapcsolatról, és még mindig tart a szerelem közöttetek, és ezt megint csak megmutatja az asztrológiai képlet, hogy megvan-e az igazán mély szerelem, illetve megvan-e az a megbonthatatlan energia kettőtök között, aminek van egy jelölője. Szóval, hogy ha ez így van, akkor nagyon fontos, hogy ő vagy te, valamelyik őtök, az lépjen már, és akkor ne ettől féljen, hogy most itt mi lesz, vagy hogyha nem történik meg. Majd ráértek akkor aggódni emiatt, amikor odaértek. Előre nem lehet mindent kiszámítani, meg egyébként is. Tehát tulajdonképpen az életünket nagy vonalakban már rég megtervezték, még születésünk előtt, úgyhogy mi igazából csak alkalmazkodni tudunk az eseményekhez, és itt tulajdonképpen az életben a rugalmasságunk is tesztelve van, hogy mennyire vagyunk ilyen kimozdíthatatlanok, és mennyire vagyunk alkalmazkodóképesek. Tehát neked azt javaslom, hogy mindenképpen próbálj ezen, mert hogy ő rajta tudsz segíteni. Megnézzük még milyen érzései vannak ennek a szeretett személynek a nézővel kapcsolatosan, mit érez ez a szeretett személy a nézővel kapcsolatban. Azt érzi, hogy külső körülmények akadályoznak benneteket, vagy legalábbis őt mindenképpen, azért, hogy ne tudjatok együtt lenni, hogy ezt a stabil együtt létet, amit ő nagyon is szeretne, hiszen itt van a remény is, és ráadásul itt van az állandóság lapja is, vagyis hogy az égiek is valamiképpen támogatják ezt, de ő úgy érzi, hogy valamilyen külső körülmények nehezítik. Akár lehet ez egy olyan is, hogy ő már valahova elkötelezte magát, és akkor ezt ő úgy gondolja, hogy az felbonthatatlan és megszüntethetetlen. De mint ahogy ezt már korábban is mondtam, vannak olyan életfeladattal, sorsfeladattal született emberek, akiknek az a dolga, hogy bizony ezeket a látszólag és ösztönből úgy élje meg, hogy neki ott a helye, de pontosan ez az, hogy ezt az ösztönt meg kell haladnia, és ezzel szembe kell mennie. És ez például csak és kizárólag a születési horoszkópból látszik, hogy neki ez bizony életfeladat, és ezt támogathatják a tranzitok, amiket úgy hallatok egyebekben, egyéb ilyen horoszkóp elemzésekben, de ezt csak akkor tudjuk, hogy kinek mi a dolga, hogyha pontosan ismerjük a saját születési horoszkópunk minden egyes lényeges életfeladatot ábrázoló dolgát. Erről majd még a videó végén beszélek bővebben, úgyhogy most megnézzük itt az ellenséget. Lehet, hogy pont az otthonában vannak azok a nehezítő körülmények, vagy a családjának tett fogadalmai, esküi azok, amelyek őt kötik. Ezek a fogadalmak és eskük lehetnek ez életbeliek, de lehetnek olyan, ami hozott családi karmával együtt kapta, amikor ő megszületett, azzal együtt kapta meg, vagy nevelték bele,
Szóval olyan, ahogyan az első kérdésnél is láttuk, hogy olyan dolgokat tanult, amit ő megmásíthatatlannak érez. Megnézzük még itt ezt az állandóságot, mert engem ez nagyon kíváncsi vagyok erre. És az érzéseit tulajdonképpen befolyásolják az anyagiak miatti bizonytalanság is. Itt megint csak azt tudom mondani, hogy neki nincs hite abban, hogy ti ketten együtt mire vagytok képesek, illetve hogyha te nem biztos, hogy ebben partner vagy neki, akkor ez is elbizonytalaníthatja őt. Tehát, hogyha például rólad nem azt látja, hogy te egy megbízható vagy, és itt nagyon fontos kiemelnem azt, hogy néha látok olyanokat, olyan kommenteket, nem biztos, hogy itt ezek alatt a videók alatt, amit én csinálok, hanem látok máshol is, hogy küldözgetnek pénzt a nők a férfiaknak, vagy fordítva. Hát ez biztosan nem az a partner, akire vágysz. Tehát akinek neked kell pénzt küldeni ahhoz, hogy ő jöjjön, az nem a te partnered. Az egészen biztos, hogy az csak egy lehúzó személy. Itt sem arról van szó, hogy pénzt várna tőled, igen, hanem arról van szó, hogy tulajdonképpen azt nem tudja, hogy ketten mennyire vagytok ti bőséget teremtők, tehát hogy ebben a teremtő állapotban nem tudja azt, hogy lehet, hogy még nem tapasztaltátok meg azt, hogy együtt, hogy mit tudtok együtt létrehozni. Ugyanis amikor két ember egymáshoz tartozik, akkor ők varázsolni tudnak. Anélkül, hogy ők tényleg ilyen mágiát vagy bármit csinálnak, a tudatszintjük változásának hatására lesznek képesek arra, hogy ők kreatívok legyenek, mindenre találnak megoldást, meglátják azt a lehetőséget, amit mások nem, és ez van a háttérben, és ezt ő nem tudja, de most te hallgattad ezt, úgyhogy te most már tudod, hogy valójában ez lesz ez a lényeg, hogy amikor nyüglődünk egy kapcsolatért, aki nem akar jönni, és közben nem azt érezzük, hogy húha, amikor együtt vagyunk, akkor bizony az a kapcsolat nem fogja meghozni ezt a bőséget, amire hát azt hiszik, hogy majd később meg fog jönni a másik részről is. Nem, de itt ő is ezt érzi. Na, megnézzük akkor, hogy a következő néhány napban mire lehet számítani ettől a személytől, hogyan alakul a kettőtök kapcsolata, mire számíthat a néző ettől a szeretett személytől a következő néhány napban, egy hétben, mire számíthat? Vágyainak királynője vagy leszel, vagy királya. Tulajdonképpen rengeteget fog rád gondolni, veled foglalkozni, akár arról is szó lehet, hogy beszélne, vagy arról beszélne, hogy jönne, de nem tud, és hát itt ez a lényeg, hogy körülötted forog az ő gondolata. Megnézzük ezt a kevés pénzt. Talán arról is beszélne, hogy ő mennyire kezd eltávolodni attól a családtól, attól az elköteleződéstől, ahol éppen van. Lehetséges, hogy a következő napok ezt is hozzák, ugyanis az égi energiák azt most ezt a fajta dolgot is támogatják, tehát hogy ébredjünk már rá, hogy hol vagyunk, hogy ahol vagyunk, az nem abban a legmegfelelőbb hely, és hogy mit csinálunk, hogy egy olyan kapcsolat mellett tartunk ki, ami már rég nem is kapcsolat, valójában csak mi gondoljuk bele, hogy nekünk ott dolgunk van, és az lehet együttélés kapcsolat, de lehet olyan kapcsolat is, ami csak ilyen elkezdődött, aztán tart is, meg nem is, szóval most a következő 2 hétben ennek lesz itt az ideje, hogy ezekről kiderüljenek, hogy
bennünk megint, mint mondtam, egy feszítő energiát hozzanak létre, hogy ez a kapcsolat miért van itt az életemben. Mit tudok én ezzel kezdeni? Tudok én ebből még jót kihozni, vagy nem tudok? És ha nem tudok jót kihozni, akkor mit csináljak vele? Megnézzük az utazást, mert ez mindig valami konkrétat jelent nálam. Mint ahogy mondtam, valószínűleg arról szeretne beszélni, hogy jönne, de nem tud, és bizony emiatt nagyon is gyászos gondolatai vannak. Talán azért nem tud jönni, mert az ő környezetében, ahol van, ott nagy veszekedés per patvar kerekedik, vagy pedig kerekedne, hogyha megtudnák, hogy jönne. Úgyhogy van egy olyan lehetőség, hogy akár, hogyha ő ezt szóvá tenni, hogy jönne hozzád, hogyha ilyenről van szó, vagy hogyha elhatározza, akkor azt valahogy ott megérzik, vagy meglátják a viselkedéséből, és onnantól kezdve az egész dőlt is, és ezt ő nem szívesen kockáztatná meg, vagy már előre elkezdenek vele veszekedni, és aztán az egésztől elmegy a kedve, mert hogy így aztán nem, tehát hogy ilyen érzelmi megközelítésből nem szeretne jönni. Úgyhogy ez az, ami most látszik, hogy mi történik ennél a személynél. És mint ahogy mondtam az előbb, arról szeretnék beszélni, hogy aki még gondolkodik rajta esetleg, hogy érdekli az, hogy mit mutat a horoszkóp, arról, hogy kinek mi az életfeladata, ilyeneket például, amit elmondtam, ez nem asztrológus képzés, mert ott magát a rendszert tanítják, én meg pont ezt szeretném megismertetni mindenkivel, hogy ha ránéz egy képletre, akkor tudja, hogy a sajátja az milyen, és amikor majd később aztán hallja az értelmezéseket, az elhangzottakat, azt tudja is, hogy az ő esetében mit jelent. Tehát, hogy ő neki mire nyílik lehetőség, miben kap támogatást az égiektől, és erről szólna, vagy fog szólni az, amit én most indítok, és ha ez valamit érdekel, akkor kérlek a leírásban található linken van egy kérdőív, azt tölts ki, és ott arról kérdezlek, hogy mi az, ami érdekelne, és azt is tervezem, hogy lehet, hogy ezeket a kérdéseket, ami ott elhangzik, akkor arról egy külön élőt tartok, még ez csak mostanában jutott eszembe, ez nem volt így konkrétan betervezve, csak így, ahogy már jöttek be így a kérdőívekből, abból látom, illetve, hogy akik ezt a kérdőívet kitöltik, ők mondjuk úgy, hogy soron kívül a másoktól eltérően hamarabb megkapják azt a konkrét leírást arról, hogy mi mennyi, meg körülbelül mi az, amivel lehet számolni, meg mit tervezek így konkrétan, tehát hogy az majd ők lesznek azok, akik először ez a viszonzás azért, hogy kitöltik a kérdőívet, úgyhogy erre bátorítok mindenkit, és köszönöm, hogy itt vagytok és megnézitek a videót. Az kiegészíti ezt, tehát ez a asztrológiai dolgok, ezek maximálisan kiegészítik ezt a kártyaolvasást, mint ahogy szoktam mondani, ugyanannak az energiának a két megközelítése, és én nagyon jól tudom ötvözni a kettőt, nekem nagyon is jól működnek együtt, és jól látszanak, hogy miért van itt így, és mi történik éppen az égen. Szóval köszönöm mindenkinek, köszönöm a kommenteket, a lájkot, a feliratkozást, és amíg nem találkozunk, addig mindenkinek minden jót kívánok, sziasztok!